Katalin, nagyon szépen köszönöm, hogy jöttél, és hogy kérdezhetek ezekről az archívanyagokról, amik itt vannak az ACB-ben. Két eseményről szeretnélek téged kérdezni. Az egyik ez, ami Romet 1972-ből, itt van ugye egy partitúránk, illetve itt vannak fotók. A Romet ez valójában egy rövidítés, egy ilyen betűszó. Ketten vagyunk szerzők, Janez Kocijancic, újvidéki fiatalember volt, akivel közösen kitaláltuk ezt az egyiptomi téma valójában. Az hozott bennünket össze Janez Kocijancicsal, hogy őt az egyiptomi kultúra érdekelte. Engem meg a rituálék. Jól jött, mert én az egyiptomi kultúrával nem foglalkoztam úgy, hogy beleilleszem a te performanszaimba. Engem ez érdekelt, hiszen a hangköltemény és általában hangköltészet azt használ, amit akar, amit jónak lát. Tehát én az egyiptomi istenségek és a fáraóknak a neveit használtam ebben az esetben, de egy rituálét is előadtunk. Tehát valójában a fáraó bebalzsamozását. Hát egyébként is ez volt a címe, hogy a fáraó pseudobalzsamozása. Ez egy ilyen pseudo felújított változata volt, amelynek volt partitúrája, és a partitúrán látszik is, hogy a gyertya lecsöppent, tehát ez egy eredeti igen, partitúra volt, és ez egy grafikai partitúra valójában, nem csak úgy közönségesen soroltam fel, hanem már úgy írtam ezt a partitúrát, hogy engem irányítson, illetve az elképzelt hangokat valahogy rögzítettem. Azért mondom, hogy ez grafikai partitúra, tehát már az írógépen, ugye, amikor ezeket írtam, már igyekeztem valamilyen módon jelezni a szaggatottságot, az ismétlést, akkor egy ilyen kört, illetve hát egy spirál rajzoltam írógépen, hogy ez is valamit jelent. Akkor ez a partitúra, ez szolgált arra, hogy tudjad, hogy mit mondj, és hogy milyen hanglejtés. Így van, igen. Azért mondom, hogy ez grafikai partitúra. Ezt én értelmezem, tehát nyilván itt nagyobb szüneteket tartok az elején, de azt, hogy hogyan adom elő, hát ez eléggé improvizatív dolog. Értem. Köszönöm szépen, és akkor lenne egy második, amire rá szerettem volna kérdezni. Hát igen, ezek a korai performanszek, zenei és költői performanszeknek nevezem ezeket. A zenei azért, hát mindegyik végeredmény zenei, mert hang van, tehát a saját hangom, az van. De az, hogy ennyire zenei, ez a hangszerekből látszik, mert itt hangszereket használtam. És az, hogy performance, ez abból is látszik, mert ugye a látványra is adtam. Tehát az, hogy látvány is legyen, ez bizonyos színházi elemeket sejtett. Ez a nádhegedű, ez egy gyermekjáték valójában, amit én is megtanultam csinálni, tehát ez száraz kukoricaszárból hegedű, de olyan csikorog. Akkor volt olyan dolog, hogy a saját hajamon is hegedülök egy ilyen vonóval, mondjuk az nem mindig ilyen vonó volt, hanem a szerb egyhúrú guzlicának az a népi énekesek azon énekelték, illetve kísérték magukat, a hősi énekeket, amikor énekelték. Hát akkor volt ez a guzlica, ugye, és akkor ezzel egy ilyen ritmust, vagy ilyen mantraszerű zenei formát adtak annak. De itt is van egy másik, nem? Igen, ja, ez pedig a köcsögduda, ezt is használtam, igen. A köcsögduda, hát ez valójában kicsit olyan bőgő hangja van, állandóan nyálazni kellett, mert hogy ilyen nádszál van, de hát majd meg lehet látni, hogy ez valójában egy köcsög, azon van kifeszítve egy bőr, abba van beleillesztve, szorítva egy nádszál, állandóan nyálazni kell, és akkor húzogatni, és akkor ilyen ritmust lehet. Na de viszont én ezt nagyon erotikus hangszernek, illetve muzsikálásnak találtam,
Úgyhogy az erotikus verseimet, mert hogy nyalni kellett, és akkor, tehát nagyon pikáns, szinte pajzánnak. Gesztusokkal is járt. Így van, így van, így van. És akkor mindegyik hangszerhez társult a te Saját hangod. verseny, igen. Tehát ezek, mondom, hogy ilyen költői esték voltak, de performance jellegűek, mert hogy látvány is volt, és hát a dramaturgiája volt. És a hangomat azt hangszerként használtam, de volt mimika, volt mozdulat. Tehát mindegyik hangnak volt valami alapja, hogy nem csak úgy énekelek, hanem igenis volt ott érzelem. Akkor szöveges szövegeket adtam elő eleinte, de voltak akkor már, később meg már aztán külön választottam, hogy csak hang van, amely minden nyelven érthető, vagy nem érthető, hang, érzelem, mimika és mozdulat. Tehát ezeken a költőestéken a verseimet adtam elő. Később már elhagytam a verseket, és azután már csak tiszta hangköltemények voltak. Köszönöm szépen, Kati. Szívesen.